Sziasztok! Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és fürtenyésztő most már. Mai videóban egy nagyon érdekes dolgot állítottam nektek össze. Először is lesz egy nagyon jó bográcsfőzés, de a bográcsfőzést megelőzi az a fajta nyúlfilézés, amit én szoktam alkalmazni. Tehát másképpen filézem ki én saját magamnak a nyuszit, amikor kolbászt csinálok belőle, vagy amikor akár nem tudom, lényeg az, hogy most is levágtam 5 darab nyuszit, amit a videóban fel fogok tölteni, hogy hogyan filézem ki. Külön ugye figyelmet fordítva a csemegékre, a csemege részekre, amit a családnak elrakok és készítek belőle nagyon finom kaját, és ugye a maradékot, tehát magát a csontokat, hogy mentem meg. Itt már fogom is mutatni a bográcsosba, úgyhogy érdemes végignézni, hogy csinálják itt Kárpátalján ezt a fajta fehérboros nyúlbográcsos, nyúlpörköltet, vagy nem is tudom minek nevezzem, majd ti döntsétek el, hogy milyen nevet adtok neki. De a lényeg az, hogy mindenképpen úgy szeretnék tippet adni nektek, hogy érdemes a nyulat hasznosítani, amikor saját részre fogod levágni. Ha még új vagy a csatornámon, akkor érdemes, ha tetszett a videó, akkor feliratkozni, hiszen nagyon sok témában, fűrjekkel és nyulakkal kapcsolatban osztok meg szakmai tanácsokat. Általában az a célja ennek a csatornának, hogy népszerűsítse a nyúltartást, fűrtartást és az otthoni gazdálkodást. Ha te is szeretnél otthon gazdálkodni, vagy szeretnél valahol egy kis inspirációt, kedvet kapni hozzá, akkor mindenképp javaslom, hogy érdemes nézni ezt a csatornát, és nézni a videóimat, hiszen tartok tyúkokat, próbálok valamilyen szinten ökogazdálkodást csinálni itthon, amennyire tőlem telik. Hasznosítom a trágyát is, amit termelnek a nyuszkók, illetve a maguk a fűrjek, illetve a tyúkok. A tojásokat értékesítem, a nyúlhúst értékesítem, tehát ki is termelem magamnak azt a úgymond pénzösszeget, amibe kerül nekem a fenntartásuk, sőt, hasznot is termelek. Hát nézd, érdemes nézned, hogyha ezekre kíváncsi vagy hogyha szeretnél másfajta oldalról is megközelíteni, ha már gazdálkodol, hogy hányféleképpen lehet még gazdálkodni. Én is szoktam nézni ilyen videókat, nagyon szeretem nézni mások tanácsaitra, odafigyelni, és hogyha hasznos, és ezt majd te ítéld meg, akkor mindenképpen beépíteni a saját gazdaságomba. Hát most is folyik éppen a kertnek a szántása. Most szántották fel tegnap a kertet, és most frezázza a traktorista. Ezt próbálom még gyorsan megmutatni, mert ma még veteményezni is fogunk, hiszen itt még van ennek vatja, és van ennek egy mindenképpen realitása, hiszen amit a földbe megtermelünk, az a sajátunk, a miénk, és hát a traktorista szavaival élve szuper a földem. Ő ezt mondta, így megmutatom nektek a háttérből. Nem tudom, mert most kilátszik, be van frezázva, de nagyon szuper a föld, nagyon jó homokos. Ott a traktorista épp csinálja a saját földjét, még most fejezi be, aztán jön majd kisorolni, hiszen szeretnék a földbe majd kukoricát, paradicsomot, sárgarépát, krumplit azt nem nagyon, meg pár olyan dolgot, hasznos fűszernövényeket, faszújt, ilyesmiket termeszteni, ami mindenképpen a családom számára ebbe a tébe szükség lesz. Úgyhogy nézzétek, mindjárt jövök a többivel. Mondottam, ezt még megmutatom nektek, ahogy így megy. És próbálja magát a földet tökéletessé tenni. Közben nézzétek, milyen gyönyörű a lucernám, bár már tele van más füvekkel, de első rangú most letetni ezzel a nyulakat. Sziasztok, Beregszászi nyúltenyésztő vagyok, és ugye ígértem, hogy meg fogom nektek mutatni az egyik fajta, tehát egy másfajta filézési módot, hogy is filézek, mert egy kicsit másképpen csinálom, amikor saját magamnak szedem szét a nyulat. Először is mindig leszedem az első combokat, és azért is, mert az első combok nekem mindenképpen a kedvenceim, tehát nem nagyon jó lefele filézni,
alig van rajta hús úgy igazából, tehát annyira minimális a húsmennyiség rajta, hogy őszintén megmondom, én inkább megeszem, kár érte. Tehát leszettem róla az első combot, második dolog, így szépen kifektetem a nyuszkót, figyelitek? És aztán ezt a nyulat ugye már levágtam még hajnalba, reggel ilyen 6 óra, fél hét magasságában, és itt a gerince mentén nyílegyenesen végigvágom. Azért nagyon fontos így, mivel hogy szeretném nagyon, tehát ezt a nyúl gerincből ezt a kiváló minőségű húst megkaparintani. Leszedem a hátsó combot is, arra sincs itt ugye szükségünk, azt külön fogom kicsontolni. Nézzétek mekkora, azt a mindegy. Ez egy német óriás volt. Jó. Megvan a két hátsó comb, és most szépen csontolom tovább, mert ez a rész kell nekem. Ez a szép sonka, nézzétek milyen gyönyörű. És úgy igazából nem célom, soha nem is volt célom, hogy tökéletesre szedjem le magát a húst a nyúlról, hiszen ebből a csontból így kiváló minőségű levesnek, gulyásnak, de még akár egy pörköltnek is tudok odarakni, és nagyon fincsi lesz még, mert még lesz mit rajta enni. Hát persze, na nem vagyok egy hentes, ezt nézzétek el nekem. Na most, mikor ezt itt leszettem, látjátok, itt van ez a részre van szükségünk. Ezt a hártyát leszettem, és nézzétek. Itt van rögtön előttetek ez a kiváló minőségű nyúlgerinc. Meggondolkoztam rajta, hogy be kellene sózni, és ki kéne füstölni, hogy vajon milyen lenne. Épp csak este besózni, reggel pedig, vagy bepácolni, és reggel pedig egy meleg füstre odarakni. Hú, szerintem mindenképpen meg is fogom próbálni. Ezt a kis csüllöngő, meg ami így fennmaradt, ez meg megy a darált húshoz. Ugyanúgy megfogom a másik oldalát, csak most megfordítottam, mert nekem így esik kézre, és a másik oldaláról is megkezdem szépen ezt a gyönyörű gerinchúst lefejteni. Persze ezt nem fiatal nyulaknál kell csinálni ezt a fajta csontozást, hanem ez kifejezetten, tehát lehet fiatal a nyúl, csak legyen legalább egy ilyen 4-4,5 kiló benne, legyen mit lefejteni róla, mert mondjuk egy csemege nyúlnál itt szinte semmi nem lesz, nagyon minimális lesz itt ez a húsmennyiség. Éppen ezért én direkt ezeket csak a nagy nyulakra szoktam hagyni, bár volt arra példa, amikor egyszerűen nem tudtam a nyulat eladni, és egyszerre levágtam 10-12 darab nyuszkót, ugyanígy szedtem szét, ugyanígy raktam el a fiatal nyulakat is jövőre nézve, tehát a fagyóba, hiszen így könnyebb a gazdasszonynak is, mármint hát nekem, mert ugye a feleségem is megcsinálja, de őszintén azt szeretem, ha nyúlról van szó, akkor azt szeretem én csinálni. Nagyon ritkán szoktam ráhagyni. Egyrészt azért, mert bár finoman csinálja, de én úgy gondolom, hogy én finomabban. Én jobban szeretek vele pepecselni, és az igazság az, hogy ő még hálás is érte, hogyha kiveszem ezt a terhet, leveszem róla. Ja. Itt van egy darab csont, tehát ezt az egy csontot ezt nem fogjuk belevágni. És nézzétek itt a másik gerinc hús része, ugyanúgy a hártyát megfogom, lehúztam róla, és itt a második darab. Nézzétek meg.
Hát nem csodálatos? Kóstoljátok csak így meg egyszer. Majd látni fogjátok, hogy micsoda ízvilága van ennek az egésznek. Most itt ezt a kis porcogós csontot feltétlen innen ki kell vágni, mert ha ez belekerül a darálóba, hát elég komoly kellemetlenséget tud a darálónak okozni. Jó. Szerintem itt kivettünk mindent, és ez megint megy a darált húshoz. Ez szintén. És hát igen, el lehet itt pötyögélni ezzel az ilyen kis darab húsokkal. De én úgy gondolom, mivel van időm, most nem sietek sehová sem. Így nyugodtan megcsinálom, oda pedig a csontok. Jó, itt még van mit leszedni róla. Igyekszem azért maximalista lenni. És van még egy finom rész, amit még nem szedtem le a húst. Ez a kis belső. Nos gyerekek, ez is megint csak egy különleges hús. Ez szinte csak, ha összegyűlt 6-7 darab. Ez egy nagyon finom része. Úgy, mint a disznónak a csukapecsenye. Mikor összegyűlt 6-7 darab, akkor szépen megfogom, egy palacsintavasba beleteszem, egy pici sóval meghintem, egy pici fűszerezéssel, és már kész is. Hát most szerintem ki is fogom még ma ezt próbálni, és még hozzá ezt is airfryba. Kíváncsi vagyok, hogy ott mit fog nekem produkálni. Maga a sütése. Jó. Figyeljünk a tisztaságra. És ilyenkor már jöhet a csontnak a darabolása. Még ha találunk egy kis húsit, ahol érezhetően vastag a hús, akkor ott természetesen még lehet vele szórakozni egy kicsit. Hopp, ne dobáljuk így, mert mindjárt falon lesz, és a feleségem is plafonon lesz, hogyha megjön. Nos, ezt is érdemes így vágni. Na, kinek hogy sikerül a darabolás? Én azt mondom, hogy ehhez nem kell szakácsnak lenni. Mindenkinek megvan a saját technikája, vagy épp ahogy adódik. Én nem gondolom, hogy ebből kellene praktizálnunk, de én így szoktam összevágni. Könnyebb leszedni majd róla magát a húst, amikor megsül. Ez még nagy lenne, de itt megvágom egy kicsit. Ezt a bárdot azt benhagytam, de hirtelen ez is jó lesz. Jó. Megvan. Itt még ha találunk egy kis húsit, azt még le tudjuk szedni. Hát ez annyira minimális, hogy ez kell a pörköltbe is, illetve a bográsba, mert most azt tervezek csinálni. Ezt a farokvéget, ezt azért levágom, erre nincsen szükségem. Ez megy a kutyusnak. Nagyon figyelni kell, amikor így vágjuk szétfelé, mivel hogy a nyúlcsont rettentő éles. Hát nagyon-nagyon könnyen sebez. Ami azt jelenti, észre se vetted már egy pillanat műve, és már vérzik a kezed. És a legrosszabb az, hogy nagyon nehezen gyógyul. Jó, itt ugyanúgy kezdjük az első combnak a lemetszésével. Hát sziasztok! Folytatom tovább a csontmentést, ugye a nyúl vágások után. Ígértem, hogy csinálok egy ilyen
bográcsszerű, pörkölt gulyáslevesszerűséget. Hát most egy nyulat csinálok, fehér boros, hát fehérboros nyulat csinálok lényegében, ilyen kárpátaljai módszerrel. Sajnos elfelejtettem a kamerát bekapcsolni és felvenni az előkészületeket, de a lényeg, itt sok mindent láttok amúgy már a bográcsban, ami benne van. Itt nálunk Kárpátalján olyan szokás van, hogy minden ilyen bográcsos ételt, szinte majdnem minden ilyen bográcsos ételt a szalonna pirításával kezdjük. Tehát jó minőségű házi szalonna, húsos legyen egy kicsit, de inkább zsíros, de ha egy-két húscsik van benne, akkor nincs baj. Kockára vágjuk, és szépen felpirítjuk, és az abból kifolyt zsíradékba tesszük bele majd a hagymát. Minden ételnél ezt használjuk, minden ilyen bogrács ételnél, mondom, vannak kivételek, ahol nem, de ott kifejezetten csak azért nem, mert ha valaki, tudjuk, hogy érzékeny a füstöltre, akkor csak zsírral, csak is kizárólag zsírral, tehát olajjal soha nem főzünk, legalábbis én az ismerőseim körében nem tudok olyat, aki olajjal főzne. És amikor megvan ugye kiolvadt a szalonnából a zsír, akkor eldöntheted, hogy benne hagyod-e a szalonna pörcöket, vagy pedig kiszeded belőle. Én benne hagyom, mert én szeretem, de ha lenne olyan, ha vendégeket várnék, akkor kiszedném belőle, mert tudom, hogy nem mindenki szereti. Aztán rámegy a hagyma, ugye a hagymát egy kicsit pirítom üvegesre, és aztán megy rá, vagy ilyen 2 kanálnyi piros paprika, jó minőségű házi, mifelénk a dobronyi paprika az felel meg olyan minőségnek, mint ti nálatok Magyarországon például a kalocsai paprika, vagy nem is tudom, még paprika jusson most eszembe. Ott is természetesen Dobronyba is oda kell figyelni, hogy kitől vásárolunk, de a lényeg, hogy jó minőségű paprikát állítanak elő már évtizedek óta, tehát az egész falu, egy hatalmas nagy község ezzel foglalkozik. Hát még a háború alatt is, hála az úrnak, vannak, akik foglalkoznak vele. És látjátok, ez 3 nyúlnak a csontja van itten. Többet már nem akartam oda tenni, mert így is bőséges lesz. És valamilyen szinten ilyen pörköltként sütöm fel, tettem még bele ugye babérlevelet, fokhagymát. Amikor nagyon fontos, amikor a hagymát pirítjuk felfele, akkor fűszerkömény, őrölve. Mehet szemesen is, de őrölten jobban kijön az íze. És egy ekkora bográcsra, ez egy ilyen 6 literes bográcsos, 6-8 literes, körülbelül egy ilyen kávés kis kanálnyit tettem bele. Nagyon fontos tudni, hogy ha többet teszel bele, akkor a maradék bogrács másnapra nagyon könnyen felposhathat, még ha hűtőbe tárolod is. Esetleg, hogyha ilyen a hűtődogyban beállítva, hogy 5 és 8 fok közé, akkor nagy valószínűséggel, ha 5 és 2 fok alatt hűt, akkor viszont még egy napot kibír, tehát erre is figyeljetek. Természetesen bors, és babérlevelet mondtam, fokhagyma. Fokhagymát együtt pirítottam fel a hagymával, és aztán tettem bele a húst. És ezt szépen lassan elkezdem ilyen kislángon főzni, és még az elején én bele szoktam tenni, most jelenleg egy ilyen badacsonyi orosz lisztringet kaptam, 2021-es szárazbort. Ajándékba kaptam, nézzétek meg milyen szép színe van. Előtte megkóstolom. Ez igen, nagyon finom. Persze annak, aki szereti a szárazbort. Most már mehet. Hát körülbelül egy ilyen decinyi. Jelenleg, majd a később még tudunk hozzá önteni, ha úgy érezzük, hogy szükséges. Nem kell tőle félni. Egy nagyon ilyen pikáns íze lesz majd a bográcsnak tőle, és ezt szépen most hagyom, hogy lassú tüzön hát főjön. Kicsit beigazgatom. És várjuk, hogy a végeredményt majd még jelentkezek. Hát itt már azt látjátok, hogy elég szépen felöntésre került.
Már belekerült a zöldség, nem sok zöldséget, egy kis sárgarépát tettem hozzá, vagy murkót, nem tudom ki, hogy hívja. Még egy kicsit fölni kell, mivel a hús az még nem tökéletes. Látjátok, itt van, ilyen a leve. Én szeretem, hogyha sűrítve van, ezen még sűríteni fogok egy kicsit. Tartunk is egy kóstolót. Nagyon jó. A húsnak viszont még fölni kell. Hát szerintem egy fél óra még, és aztán belekerülhet, egy 20 perc is belekerülhet a krumpli. Mi mindenképpen rakunk hozzá krumplit, és aztán jövök újra. Na hát úgy néz ki, hogy kész van. Nézzétek, milyen lett. Remélem a kamera visszaadja. Jó szögbe. Viszek be. Jaj, de jó illata van. Csak ez a fránya füst. Ez kellene valahogy kikerülni. Na, ennyi egyelőre. Elég is, az pedig még szépen hadd főjön ott tovább. Hú, de jó forró. Ajajaj. Még jó, hogy nem mertem teli. Jó. És most kiismerünk egy keveset. És megnézzük, hogy sikerült. Hát azt mindenki eldöntheti saját magának, hogy az mennyire guszta ő szerinte, hiszen ez lényegében csak a csontból van, de a csontos húsból. Látjátok, itt vannak a szalondadarabkák. Hát így néz ki. Nem szeretném, hogy kifröcsögjön, az illata nagyon jó. Még maradt egy pici fehér borom hozzá. Jó étvágyat kívánok nektek! Nézzétek a videóimat, és ha tetszett, akkor természetesen lájkoljátok, osszátok meg, és írjatok minél több kommentet. Főleg örülnék, ha megírnátok, hogy ti, amikor bográcsot főztök otthon, így kommentbe pár szóval mit szoktatok belerakni. És főleg, hogy melyik megyéből, vagy milyen településről, tehát milyenek ezek a szokások, hogy azért mi is lássuk nagyjából. Köszönöm szépen, hogy néztetek, sziasztok!